Nagyon jó gyerekek szoktak lenni. De a mai nap ez rettenető volt. Majdnem sírtunk. Ó, nénik, már alárosszatódra. Hoztátok a télapót? Itt a télapó is gyerekek. Mit szeretnél? Nem szeretnék ide a doldára lenni. Miért nem szeretsz ide jönni? Miért? Igen, azért. Szerintem Ide most a már télapó is. Ide hozzuk, jó gyerekek? Jó. csöndben lesztek? Akkor jó. De jöhettek gyerekek. Köszönjük a Télapó bácsinak. Sziasztok, Télapó bácsi. Látom, nagyon elfáradt ez a szegény Télapó bácsi, nagyon messziről jöhetett. Tudjátok, hogy ami kifújja magát a Télapó bácsi, amit elénekeljük, meg elmondjuk neki a versenyt, amiket tanulunk, jó? Azért hát, ha bekerülnek majd a csomagok, és úgy látom, nem hozott magával. Tényleg nagyon rosszak voltatok, mielőtt ki nem hozta a csomagot. Jó lesz, ha jóvá tesszük. Mondták a manók, hogy nem viselkedtetek jó. De most jók lesznek, Télapó bácsi. Olyan szépen fogják mondani mindjárt a dalokat, meg a verseket, hogy el sem hiszed. Na, kezdjük is, jó? Havas Téli utakon lassan lépeget, megszögeti ablakát, vajon ki lehet? Télapó, télapó, jöjj el hozzám már, minden kicsi fogadás nagy örömmel vár. titok, Titok, ki van a nagy hóban? Titok, titok, ki van az ajtóban? Itt van már a nagy
bácsi ennyi sok versen meg dalocskával készült, írt többre. Nagyon ügyesek voltatok, gyerekek. Most nagyon megdicsérlek titeket.